Mennyei Atyánk, mi hálát adunk neked és dicsérünk, Oče nebeský, my ti vzdávame vďaku a chválu, hogy amikor szól a te igéd a te szentból, že keď znie tvoje slovo z tvojich úst, amikor buzdítás jön és bátorítás, keď prichádza pozbudenie a pozdvihnutie tanítás, a učenie, és mi tudjuk, hogy a te szádból jön az, a my vieme, že to pochádza z tvojich úst, akkor mi a szívünket elkészítettük, tak my sme svoje srdcia pripravili, befogadtuk, prijali sme to segíts, hogy meg is tartsuk. a daj, aby sme to vedeli aj zachovať. A te segítséged által, Skrze tvoju pomoc. az Úr Jézus nevében. Amen. Mene Pána Ježiša. Amen. Még egyszer Zsidókhoz írt levél, 12. rész, 1-től 4-ig. Annak okáért mi is, kiket a bizonságoknak így nagy fellege vesz körül, félretéve minden akadályt, és a megkörnyékező bűnt, kitartással fussuk meg az előttünk levő küzdőtért. Nézvén a hitnek fejedelmére és bevégezőjére, Jézusra, aki az előtte levő öröm helyett, megvetve a gyalázatot, keresztet szenvedett, és az Isten királyi székének jobbjára ült. Gondoljátok meg azért, hogy ő így ellene való támadást szenvedett el a bűnösöktől, hogy el ne csüggedjetek lelkeitekben elalérván, mert még végig nem álltatok ellent, tusakodván a bűn ellen. Takže list Židom alebo Hebrejom 12. kapitola od 1. až po 4. verš. Preto aj my, keďže máme toľký oblak svedkov okolo seba, zložme všetko, čo nám je na ťahu, i hriech, ktorý nás tak ľahko opantáva, a buďme vytrvalí v zápase, ktorý máme pred sebou. Chlaďme na Ježiša, pôvodcu a dokonávateľa viery, ktorý napriek radosti, čo ho čakala, pretrpel kríž, pohrdol potupou a posadil sa na pravici Božieho trónu. Myslíte na toho, ktorý zniesol taký odpor hriešnikov proti sebe, aby ste neustávali a neklesali na duchu. Ešte ste sa nesprotivili až do krvi, bojujúc proti hriechu. Foglalunk helyet, testvérek, hozzá. Nagyon ismert igék ezek a zsidókhoz írt levélből. Veľmi sú známe tieto pasáže z listu Židom. De vajon hogyan olvassuk a Bibliát, hogyan hallgatjuk? Ale otázka je, ako čítame Božie slovo, Bibliu, a ako ho počúvame. Emlékezzünk vissza, hogy Istennek egyetlen egy igéje elegendő ahhoz, hogy egy forradalmas változás jöjjön be a te életedbe, azon a területen. A rozpomeňme sa na to, že Bohu stačí jedno jediné slovo na to, aby prišla zmena do tvojho života, až revolúcia v danej oblasti, premena. Sőt, az Úr Jézus arra figyelmeztet minket, hogy figyeljünk, vagy vigyázzunk oda, hogy hogyan hallgassuk Istennek igéjét. A Pán Ježiš nás k tomu dokonca vyzýva, aby sme dávali pozor, ako počúvame Božie slovo. Úgyhogy fontos, hogy hogyan hallgassuk. Takže je to veľmi dôležité, že ak počúvame Božie slovo. Nem lehet úgy hozzáállni, hát mi ezt már hallottuk. Nemôžeme sa k tomu tak postaviť, že my sme to už počuli. Már mindent tudunk. Už všetko vieme. Csak pont nem hozott változást a mi életünkben. Len práve, že neprinieslo to zmenu do nášho života. Emlékezzünk meg a Ószövetségről. Rozpomeňme sa na starú zmluvu. Amikor a zsidók végigmentek a 40 éves pusztán. Keď Židia šli putovaním 40 rokov na púšti. Végig Isten tanította őket az igére. A celý čas ich Pán Boh vyučoval jeho slovom. Megígérte nekik, hogy be fognak menni az ígéret földjére. A zaslúbil im, že vstúpia do zaslúbenej zeme. Látták a csodákat. Videli zázraky, znamenia. Látták Isten dicsőségét. Videli Božiu slávu. Ott voltak az igék. Tam bolo to slovo Božie. Végeredmény az volt, hogy nem mentek be az ígéret földjére. A výsledok bol ten, že nevošli do zaslúbenej zeme. Legalábbis az a generáció, akinek az ígéret tétetet nem ment be, hanem az utódok mentek be. Respektíve tá generácia, ktorej bol zložený ten sľub, tak ona nevošla, iba jeho nadchádzajúca generácia. Azért, ha valaki naponta olvassa az igét, preto ak niekto každý deň číta Božie slovo, hallgatja a prédikációkat, a počúva kázne, minden igét tud, všetko to slovo už pozná, még nem garancia arra, hogy megérkezik. Ešte to nie je zárukou toho, že aj dojde konca.
az fog megérkezni, az fog beérni, a ten vstúpi a ten prejde, aki megcselekszi Istennek igéjét. to vykoná Božie slovo. Sok embertől hallottam, ezt már tudom, hát én imádkozok. A mnoho ľudí mi povedalo, veď ja toto viem, veď to poznám, veď ja sa to modlím. És hangzik, tudom. A iba hovorí, viem. És mégsem működött. Predsa to nefunguje. És jönnek az argumentumok. A prichádzajú argumentácie. Én már régóta hívő vagyok. Ja už som dávno. Felmenőim is hívők voltak. Aj moji predkovia boli. Ebbe születtem bele. Ja som sa narodil ako veriaci. Mindent tudok. Všetko viem už. Emlékezzünk meg, Rozpomňme sa na to. és ezt mindig szoktam magamnak is, meg másnak is mondani. Ja som to vždycky zvykol sebe aj iným hovoriť. A béke időben V čase pokoja van a háznak az építése. je čas budovania domu. Valószínűleg akkor nem építkeznek, amikor esik az eső. Zrejme vtedy nestávajú, keď padá dážď, Akkor se építkeznek, amikor árvíz van. ani vtedy, keď sú povodne, Akkor sem, amikor nagy szelek vannak. alebo keď sú veľké vetry. Amikor minden rendben van, Vtedy, keď je všetko pokoj, bölcs ember építi a házát a kősziklára. tak múdry človek stavia svoj dom na skalu, Mert tudja, lebo vie tapasztalatból, zo skúsenosti, eljöhet az az idő, že môžu prísť tie časy, hogy amikor esni fog az eső, že keď bude padať dážď és nem lesz ott a tető, beázik a ház. a nebude tam streka na ňom, tak naprší do domu. És azért ezt a kegyelmi időt, amikor rendbe mennek a mi dolgaink, Preto tento čas milosti, keď naše veci sú na poriadku, használjuk ki arra, tak využíme na to, hogy fel tudjunk épülni hitben. aby sme vedeli sa posilniť vo viere. Ez nem valami az Úristól valami fenyegetés, vagy valamilyen ijeszgetés, hogy jönnek árvizek. Toto nie sú nejaké výhrážky alebo strašenia, že prídu povodne, Ezek olyan valós tények, amit már sok mindenki megtapasztalt. ale to sú také reálne fakty, ktoré už mnohí ľudia zakúsili. Amikor Noé építette a bárkáját, Keď Noé staval svoj korát, nem volt eső, nebol dážď, nem voltak megpróbáltatások, neboli skúšky, nem volt nehézség. neboli ťažkosti. De ezt az időt arra használta ki, hogy építette a bárkát. Ale tento čas on využil na to, aby staval korát. És az az ember, aki a kősziklára építette a házát, ugyanezt az időt erre használta ki. A takisto ten človek, ktorý staval svoj dom na skalu, využil ten čas na toto. Mielőtt eljött volna az Úr Jézus, Ešte predtým, než by prišiel Pán Ježiš, a 10-ből 5-öt vitt el. tak 10, z 10 5 Pán Ježiš zobral zo sebou. Az a 5 bölcs, Tých 5 múdrych, azok a békeidőben gyűjtötték az olajat. oni v čase pokoja shromažďovali olej. Az a 5 balga A tých 5 bláznivých a békeidőben v čase pokoja nem törődtek avval, hogy lesz-e elegendő olaj. nestarali sa o to, či bude dosť oleja. Miért mondom ezeket a példákat? Prečo hovorím o týchto príkladoch? Számtalanszor a szolgálatban előfordul, A veľmi veľakrát v mojej službe sa udeje to, hogy amikor vannak nehézségek, že keď sú ťažkosti és van egy közös imádkozás, a máme spoločnú modlitbu, vannak, akik imádkozás közben átélik Isten erejét, hatalmát. a sú ľudia, ktorí počas modlitby prežijú Božiu moc, Božiu prítomnosť. Nem mondom, hogy mindenki. Nehovorím, že každý je tak. Voltak emberek, akik, már megkérdezem, hogy mit éltetek át. A boli ľudia, ktorých som sa opýtal, čo ste zažili. Én nem éltem át semmit. A povie, ja som nezažil nič. Én nem éltem át semmit, ő viszont átélt. Ja síce som nezažil nič, ale ten človek zažil niečo. Voltak, akik melegséget éreztek. A niektorí ľudia cítili také teplo. Volt, akik azt érezték, hogy azt élték át, hogy valami elment belőlük. Niektorí ľudia cítili, že niečo odišlo z nich. Valaki örömet érzett. Niekto cítil Valaki szabadulást. niekto oslobodenie. És megváltoztak a helyzetek a családban. A zmenili sa okolnosti, situácie v rodine. Vagy átélte, hogy a gyógyulásban, vagy a szabadulásban fellazult, vagy megkapta a gyógyulást, vagy a szabadulást.
Alebo zažil, že v tej modlitbe zažil oslobodenie, vyslobodenie, uvoľnenie. Vagy átélte azt, hogy az Úr levette a bűnöknek a terhét, és könnyebb lett. Alebo zažil to, že Pán zobral bremeno hriechu z nich a stali sa ľahkými. Utána kap az ember egy időt. A potom človek dostáva taký čas milosti. És ez az idő A tento čas nem arra van kiszabva, nie je na to daný, hogy amit mi elmulasztottunk gyorsan a világi dolgokat behozzuk, že tie svetské veci, ktoré sme premárnili, aby sme si teraz nahromadili, hanem ez az idő, az a kegyelmi idő, arra kaptuk, ale ten čas milosti my na to dostali, hogy elkezdjük a házat építeni a kősziklára. aby sme začali svoj dom stavať na skale. Elkezdjük megerősíteni a kapcsolatot az Úr Jézussal. Aby sme začali posilňovať náš vzťah s Pánom Ježišom. Elkezdjen felépülni a hitélet és a ima élet. Aby sa začal budovať náš vzťah viery a modlitby. Mert ha netántán a gonoszság visszajönne, lebo čo ak sa vráti nepriateľ, és ha nem leszünk felkészülve arra, a my nebudeme pripravení na to, az Úr Jézus figyelmeztetett, nem egy igében, Pán Ježiš nás naplnil a nie jeden jeho slov. Annak az embernek az állapota rosszabb lesz, mint mielőtt szabadult volna. Že ten človek skončí ešte horšie, jeho stav sa stane horším ako pred vyslobodením. Ezért rendkívül fontos a idő, amit rászárunk Isten igére. Preto je veľmi dôležitý ten čas, ktorý obetujeme na Božie slovo. Mert tudnélik nem csak érzelmekkel, vagy érzésekkel, vagy betegséggel, megkötözöttséggel szeretne visszajönni az ellenség. Lebo musíme vedieť, že nie len s chorobami, s poviazaniami a ťažkosťami sa chce vrátiť nepriateľ. Chcel by sa vrátiť. Chcel by sa. Hanem hazugságokkal is. Ale aj svojimi klamstvami. És hogyha nem leszünk Isten igébe, vagyis igazságban felépülve, akkor a hazugság egyszerűen darolhat. A ak my nebudeme zbudovaní Božími pravdami, Božím slovom, tak ten nepriateľ nás môže prevalcovať. Visszatérjünk az felolvasott igéhez. A navrátime sa k čítanému Božiemu slovu. Károli fordítást azt mondja, hogy a bizonságtételeknek nagy fellege vesz körül. A maďarský Károli preklad hovorí, že nás obklúčuje alebo hladí na nás oblak svedkov. Más fordításokban a bizonságtevőknek a fellege vesz körül. A v iných prekladoch môžeme čítať, že oblak vydávajúcich svedectiev. Alebo tých, ktorí vydávajú svedectva. Tak. És ezt azt akarja mondani, mind a két fordítás, jó? A obidva preklady sú dobré. Ami Isten igé azt mondja nekünk, a Božie slovo nám hovorí to, gyakorlati módon, praktickým spôsobom, emlékezzél meg, hány bizonságot hallottál, láttál, és vett körül téged az Istennek bizonságtétele. Rozpomien sa na to, koľko svedectiev si videl, zažil a ako ťa obklúčili tie svedectva a hovorenie svedectiev. Hányszor Isten meggyógyított? Koľkokrát ťa Pán Boh uzdravil? Hányszor Isten megszabadított? Koľkokrát ťa Pán Boh oslobodil? Hányszor kaptál buzdító igéket? Koľkokrát si dostal slovo povzbudenia? Hányszor az Úr Jézus megbocsátott neked? Koľkokrát ti Pán Ježiš odpustil? És ezek a bizonságtételek, a tieto svedectvá, ezek körbevesznek. Nás obklúčujú. Ezek buzdítást adnak neked. A prinášajú ti povzbudenie. Hány olyan bizonságtevő vesz körbe téged? Koľko takých ľudí vydávajú svedectvo ťa obklúčuje. Most már nem probléma megkeresni ezeket a bizonságtételeket, vagy bizonságtevőket. Už dneska nie je problém nájsť tieto svedectvá alebo tých ľudí, ktorí to hovoria. Az helyett, hogy a problémádat a interneten kezdenéd keresni, hallgass meg Isten bizonságtételeit, és abban vedd körül magadat. Namiesto toho, aby si hľadal riešenie svojho problému na internete,
tak vypočuj si Božie svedectvá ľudí. Hogyan jöttek ki azok az emberek abból a problémából, amiben esetleg pont most nehézségbe próbál tartani az ellenség? Ako ľudia sa dostali z takých problémov, v ktorých sa ty teraz nakázaš, ktorých nepriateľ držal vzájomne. Vedd magad körbe igékkel és bizonságtételekkel és bizonságtevőkkel. Obklúč samého seba týmito svedectvami takýchto ľudí a obklúč seba Božím slovom. Ha körbeveszed magad olyan emberekkel, akik a hitedet ellopják, Ak sa obkolesíš ale takými ľuďmi, ktorí ti budú kradnúť vieru, akik pont az ellenkezőt próbálnák bebizonyítani, mint ahogy Isten igéje mondja, a práve opak sa ti budú snažiť dokázať oproti tomu, čo hovorí Božie slovo, akkor pont az ellenség megpróbálja azoknak az embereknek a szavát felhasználni a te szívedben. tak nepriateľ presne tieto slova bude sa snažiť použiť v tvojom srdci. Azért nem véletlen, hogy amikor az Úr Jézus is, vagy Keresztelő János, vagy proféták is, Tak preto tiež nie je náhoda, že Pán Egypt, alebo Ján Krstiteľ, alebo aj proroci kimentek a pusztába, išli von na púšť ott töltöttek időt Istennel, a tam trávili čas s Bohom. ott töltöttek időt az igével, Tam trávili čas so slovom Božím, mert kizárták ezeket a akadályozó tényeket, vagy tényezőket. aby vylúčili zo svojho života tieto prekážky, tieto faktory, ktoré by pochybnosti prinášali. Ugyan ezt ajánlja Máté evangéliumába a zárt kamra. Toto isté nám Evanjelium podľa Matúša je odporúčané. Tá tmavá zavretá komórka. Hogy amikor bemész a zárt kamrába, Keď vôjdeš ty do tvojej komórky, minden külső dolog, ami befolyásolni akarnak, kizárod. a všetky tie vonkajšie veci, ktoré by ťa chceli ovplyvňovať, ty vymkneš tam von. És csak azokat fogadod, A len tie veci avval fogod magad körbevenni a tým sa obkolesíš a bizonságtevőknek, vagy a bizonságtételeknek a fellegével. a tými svedectvami a oblakom svedkov És csak arra figyelsz. a hľadíš len na to Így jön a győzedelem. a takto prichádza víťazstvo. Amiért te valamit tudsz csinálni. A to je to, za čo ty niečo môžeš vykonať. Megszokták az emberek kérdezni, A ľudia sa ma zvykli opýtať, de ritkán. ale síce zriedkavo, Tudok-e én valamit tenni azért a dologért, hogy az ügy megmozduljon? či môžem ja niečo urobiť za to, aby tie moje veci sa pohli. Rengeteget. Veľmi veľa môžeme urobiť. Általában minket úgy tanítottak, Väčšinou nás tak vyučovali, minden kegyelemből van, všetko je z milosti, ami igaz, čo je pravda, és a kegyelemhöz hozzásenni, se elvenni, semmit nem tudunk a kegyelemért tenni. a k milosti už nemôžeme ani pridať, ani ubrať a nič k tomu nemôžeme čo dodať. Vagyis, hogy egyszerűen csak várni, A teda jednoducho iba očakávať, és ha jön a kegyelem, akkor jön, ha nem jön, akkor nem jön. a keď príde milosť, tak príde, keď nepríde, tak nepríde. Nehogy elfogadjad ezt a fajta hazug tanítást. Nie, že príjmeš tieto falošné vyučovanie. Ezek mind hazugságok. Je to všetko klamstvo. A kegyelemért lehet valamit tenni. Za milosť ty môžeš niečo učiniť. És mindjárt bebizonyítom az igéből, hogy hogyan. A hneď vám to dokážem z písma, že ako je to. Voltak emberek, akikhöz az Úr Jézus odajött, Boli ľudia, ku ktorým Pán Ježiš prišiel, és ezek az emberek úgy kapták meg a megoldást, akár gyógyulásba vagy szabadulásba, a títo ľudia tak dostali riešenie, vyslobodenie, hogy nem kellett se hinni, se tusakodni, nemuseli ani veriť, ani zápasiť, semmi bőjt nem volt, žiadny pôst, egyszerűen csak kegyelmet kaptak, jednoducho iba dostali. meggyógyultak, megszabadultak. Uzdravili sa a vyslobodili sa. De tudjuk azt, hogy az Úr Jézus nem mindenkihez ment hozzá, oda. Ale my vieme aj to, že Pán Ježiš nešiel za každým jedným takto.
Az atya kiválasztotta azt, hogy kihoz ment oda az Úr Jézus, és kihoz nem. Otec vybral to pre Pána Ježiša, že za kým má ísť a za kým nie. Viszont ott van a másik ige, Ale tu je aj to ďalšie slovo, hogy aki az Úr Jézushoz megy, že ten, kto prichádza k Pánovi Ježišu, azt az Úr Jézus semmiképpen nem fogja kivetni, se elvetni. tak on žiadnym spôsobom Pán Ježiš toho človeka nezavrhne a neodvrhuje. Ez viszont már hitet, böjtöt, imádkozást, önmegtagadást, győzelmet kell gyakorolni. Ale teda k tomuto už musíme praktizovať modlitbu, pôst, vieru, víťazstvo. Voltak emberek, akikhez az Úr is odajött, mindjárt meggyógyultak, és rendben volt minden. Boli ľudia, áno, ku ktorým Pán Ježiš len prišiel a hneď ich uzdravil a všetko bolo už v poriadku. Mindenki ezt így szeretné. Každý by to takto chcel. Minden területen. V každej oblasti. Ne kelljen semmit csinálnom. Nech nemusím ja nič. Jöjjön az Úr Jézus, Nech príde. oldja meg a dolgokat, Nech vyrieši. műsor kegyelemből van. Vedie to z milosti. Ez a fajta hitélet egy kicsit elkényelmesett keresztény hitélet, A tento spôsob života viery je takým spohodlneným spôsobom. van ilyen, Áno, je takéto. beszéltünk róla. Hovorili sme o tom. De van az a másik, Ale je aj to druhé, mindent meg tudsz kapni Istentől, ami már a tiéd, že všetko môžeš dostať od Pána, čo je už ha tvoje, oda jössz hozzá ak prídeš za ním. a te problémával, dolgaiddal. A s tvojimi problémami. És ott viszont gyakorolni kell mindazt, amit az Úr Jézus nekünk mondott. A tam musíme praktizovať vždycky všetko to, čo Pán Ježiš povedal. Volt egy asszony. Bola jedna žena. Ez az asszony Tírus is, Fenőcia, Z Týru a Fenície. mostani az a Libanon. Terajší Libanon to je. Ez határon túljött az Úr Jézushoz, Čiže prekročila hranice a prišla és kért volna szabadulást vagy gyógyulást a gyermeke számára. a pýtala si uzdravenie, vyslobodenie pre svoje dieťa. Az Úr Jézus meg se hallgatta, meg se hallotta, A Pán Ježiš to ani nevypočul. tovább ment, Išiel ďalej és úgy nézett ki, hogy nem fogja megkapni az, amit Istentől várt. a vyzeralo to tak, že nedostane to, po čom túžila od Boha. Az ő hite miatt, Ale pre jej vier, az ő beszéde miatt, az ő hozzáállása miatt pre jej skutky, pre jej slova a pre jej postoj, Istennek a kegyelme kezdett kiáradni. Božia milosť začala vylievať sa. A te hozzáállásod miatt, Kvôli tvojmu postoju, a hitbeli hozzáállásod miatt, kvôli postoju viery, ami szavakban nyilvánul meg is imádkozásban, to, čo sa prejaví aj v slovách a v modlitbách, tudsz kapni Istentől. ty vieš prijať od Boha. Ugyanez megtörtént a vérfolyásos asszonynál. Toto isté sa stalo so ženou trpiacou na krvotok. Úgy néz ki, hogy gyakran emlegetem ezeket a példákat. A zdá sa, že často spomínam tieto Egy oknál fogva, kvôli jednej veci, hogy megerősödjünk a hitben, hogy ilyen módon is tudunk kegyelmet kapni. aby sme sa posilnili vo viere, že aj takýmto spôsobom môžeme získať A milosť. vérfolyásos asszonyhoz nem jött oda az Úr Jézus, A za ženou trpiacou s krvotokom neprišiel za ňou Pán Ježiš, ő ment az Úr Jézushoz, ona išla za Pánom Ježišom hittel, s vierou, azokkal a gondolatokkal, s tým avval a kijelentéssel, s tým zjavením, avval a megvallással, s tým význaním, ha csak a ruháját érintem, meggyógyul. ak sa aj len dotknem lemu jeho rúcha, uzdravím sa. Megtörtént, Stalo sa to, úgy, hogy az Úr Jézus tapasztalta, hogy kijött belőle Istennek az ereje. a to až tak, že Pán Ježiš zacítil, že vyšla z neho Božia moc. Úgyhogy ha te várod azt, hogy az Úr Jézus jöjjön, és nem történik semmi a te életedbe, amiért már régóta imádkozol, Takže ak ty očakávaš na to, aby sa hýbali veci v tvojom živote, za ktoré sa už dávno modlíš, te tudsz menni az Úr Jézushoz. môžeš prísť Avval a hittel, za Pánom Ježišom s tou vierou, avval a ismerettel, s tým poznaním, azokkal a bizonságtételekkel, s tými svedectvami,
vagy körbevéve azokkal a bizonságtevőkkel. alebo obkolesení, obklúčený tými vydávateľmi svedectv. És azt mondhatod, A môžeš povedať, Úr Jézus, Pane Ježišu, ha a vak Bartimeusnak volt ereje és hite kiáltani, a Pane, ak slepý Bartimeus mal silu a vieru kričať za tebou, még csitították is, hogy ezt ne csinálja. ešte ho aj tak utišovali, aby to nerobil. Annak ellenére ment, vagy Napriek, illetve kiáltat. napriek tomu kričal. Úr Jézus, hogyha a vérfolyásos asszony ment hozzá, és nyert kegyelmet, Pane Ježišu, ak žena trpiaca na krvotok, ona išla a mala vieru, a föníciai asszony ment, és nem hagyta magát, nem hagyta, hogy elutasítás legyen az ő életében, a žena z Fenície nedovolila, aby bolo odmietnutie v jej živote és kapott kegyelmet, a získala milosť. az asszony, aki az igazságtalan bíróhoz ment, A žena, ktorá išla za nespravodlivým sudcom, és nem a bíró ment ő hozzá, hanem az asszony ment a bíróhoz, a nie sudca išiel za tou ženou, ale žena išla za sudcom és nyert kegyelmet, a získala milosť. az a férfi, aki az éjszaka vendégek jöttek, Ten muž, za ktorým v noci prišla návšteva, és nem volt mit adni, enni, és el kellett menni éjszaka a szomszédhoz is kérni, a nemal čo ponúknuť návšteve a išiel za svojím susedom v noci a žítal. és a szomszéd már nem akart neki adni, mert már be volt zárva az ajtó, és a gyerekekkel volt. A už sused mu nechcel dať, pretože už boli zavreté dvere, už bol s deťmi, De adott neki a tolakodáson, ja? ale dal pre jeho vtieravosť Annyi, amennyi kell. koľko potreboval. Az Úr Jézus annak a tíruszi asszonynak azt mondta, a te szavaid miatt, a bejött a kegyelem, Tej žene pán Ježiš z Týru povedal, pre tvoje slova prišla milosť. ugyanúgy ilyen módon te is tudsz kapni Istentől. Takýmto spôsobom aj ty môžeš dostať od Pána Boha. De vannak itt feltételek. Ale sú tu podmienky. Azért olvastuk fel ezt az igét. Preto sme prečítali to slovo, Ezeket a feltételeket közösen tudjuk tanulmányozni. aby tieto podmienky spoločne sme mohli skúmať Megtartani, a zachovať ich. és ezáltal Isten meg tudja minket avval a kegyelemmel megajándékozni, amit nekünk hozott az ő vére által és szövetsége által. A skrze toto Pán Ježiš nás môže obdarovať tými darmi, ktoré nám vydobil skrze jeho krv. Első dolog, Prvá vec je, ahogy le van írva, ako je napísané, hogy félre kell tenni minden akadályozó dolgot. že musíme zložiť, dať nabok každú prekážku. Olvastuk már ezt? Láttunk erről dolgokat? Vagy hallottunk, hogy valahol, bárhol is meg lenne írva, hogy valamit nekünk félre kell tennünk. Či sme už čítali o takomto niečom, počuli sme o takomto, že my máme dať niečo nabok, bokom? Hát zsidókhoz írt levélben ez itt le van írva, ezt talán olvastuk valamikor. Áno, v liste Židom je to tu napísané, niekedy sme to volakedy čítali. Félretéve minden akadályt és megkörnyékező bűnt. Kitartással fussuk meg az előttünk lévő ütköző vagy küzdő teret. A zložme všetko, čo nám je na ťarku, i hriech, ktorý nás tak ľahko opantáva, buďme vytrvalí v zápase, ktorý máme pred sebou. Itt az ige arra figyelmeztet minket, A Božie slovo nás tu na to napomína, hogy lehetnek fizikai, szellemi, testi akadályok ahhoz, ami oda szeretne állni mi közénk és Isten közé. že môžu byť telesné, duševné, duchovné prekážky, ktoré sa chcú postaviť medzi nás a Pána Boha. Amik meg tudnák akadályozni azt az Istennek a dolgát. Ktoré by vedeli prekaziť tie Božie veci. Mondok egy példát. Poviem vám jeden príklad. Menjél, mosapodjál meg a Silván tavába, és legyen a látásod. Choď a umyj sa v jazere Siloé a navráti sa ti. Nem volt azonnali gyógyulás. A neprišlo hneď uzdravenie. A gyógyulás engedelmesség és hitáltal jött.
A uzdravenie prišlo skrze vieru a poslušnosť. És Isten igéje által. A skrze Božie slovo. Ebben a különleges esetben az volt Istennek igéje, mosakodjál meg. A v tomto konkrétnom prípade to bolo Božie slovo, že choď a umyj sa. Míg az illető valami módon eljutott oda arra a helyre, A kým ten človek sa dostal na to miesto, dostavil, gondoljátok, hogy a gonoszság nem próbált neki különféle hazugságokat duruzsolni a fülébe, csak hogy ne menjen oda, és ne csinálja meg? a myslíte si, že nepriateľ sa mu nesnažil rôzne klamstvá našepkávať, len aby tam neprišiel a neurobil to? Amikor Ábrahám ment felállozni az ő fiát Keď Abraham išiel obetovať svojho a syna Móriák hegyére, na vrch Móriára, nem véletlenül választotta ki ezt a hegyet Isten, hogy ott cselekedje meg. a Pán Boh si nie náhodou vybral tento vrch, aby to tam urobil, Az egy idő, míg oda elérkezett. pretože je to nejaký čas, kým tam došiel. Gondoljátok, hogy nem volt neki különféle kísértése a gondolatokba, hogy ezt ne cselekedje meg? A myslíte si, že nemal rôzne pokušenia, aby to neurobil? Az ellenség nem próbálta megakadályozni a gondolatokban? Či sa nepriateľ nesnažil ho zastaviť v myšlienkach? Én nem akarok tippeket adni, de biztos, hogy volt nagyon komoly. Nechcem tu dávať žiadne tipy na to, ale určite tam boli veľmi silné pokušenia. És itt az ige azt mondja, hogy félre kell tenni azokat az akadályokat, más fordításokba terheket, amíg meg akarják akadályozni Istennek a dolgait. A písmo nám tu hovorí o tom, že máme dať nabok všetky tie prekážky a všetky tie bremená, ktoré chcú zastaviť to Božie veci. Egy folyamat van nálad. Je v tebe nejaký priebeh. Még egyszer, valamiért elkezdtél imádkozni. Ešte raz, za niečo si sa začal modliť. Isten elkezdett cselekedni a te életedben. Pán Boh začal konať v svojom živote. Valami változásokat elkezdtél látni. A nejaké zmeny si začal, Akár a családodban, hoď vo svojej rodine, akár a gyógyulásban, hoď akár a szabadulásban, uzdravení, uslobodení, férjednél, gyermekek, u tvojho manžela, feleségnél. detí, u tvojej manželky. Meg szoktam így kérdezni, hogy körülbelül hány százaléknál tartunk. A zvykol som sa tak opýtať ľudí, že približne na koľko percent sme sa dostali, Mégis felmérjük a helyzetet. aby sme tak premerali situáciu. Valaki azt mondja 40%, valaki 50, valaki csak 10%, valaki 70. Niekto povie 10%, niekto 40, 50, niekto viacej. Látod, hogy elindultak a dolgok? A teda hovorím, vidíš, že sa pohli veci? Látod, hogy Isten belelépett és elkezdett cselekedni? Tak vidíš, že Pán Boh vstúpil a začal konať? Az egészet tönkre teheted, vagy az egészet megengeded, Isten véghez vigye 100%-ba. A môžeš to celé teraz ničiť, zboriť, alebo dovolíš, aby Pán Boh to zobral až do konca. Vykonal. Nagyon fontos félretenni az akadályokat. A je veľmi dôležité dať bokom Mik prekážky. azok az akadályok, Čo sú tie prekážky? amit félre kell tenni? Ktoré musíme dať bokom? Elsősorban a gonoszságnak, a testnek a hazugsága. V prvorade tie klamstvá tela a klamstvá nepriateľa. Tudjuk, hogy megvan írva, hogy a test a szellem ellen megy. Vieme, že je napísané, že Római levél. že telo zápasí proti duchu. Je to v liste Rimanom. A test mindig megemlíti azokat a dolgokat, amit általában az emberek szoktak mondani ilyenkor. A telo vždycky pripomína tie veci, ktoré ľudia v takejto situácii zvykli hovoriť. Ez a testnek a gondolkozás. Že je to myslenie A tela. szellem viszont megemlíti mindig Istennek igéjét. Ale duch Boží stále pripomína Božie slovo. És az embernek választani kell, néha minden másodpercben. A človek sa musí rozhodnúť. A niekedy je to každú sekundu. Többször volt az, amikor helyzetek voltak, A viackrát sa stalo také, že boli situácie, ami megoldhatatlan helyzetek voltak számomra, neriešiteľné situácie pre mňa, amikor minden 10 percbe vagy 20 percbe beállítottam az órát, és ismét újból imába, ismét újból az igébe, ismét újból Istennek a színe elé.
Keď som si nastavil svoje hodinky a naozaj každý 10, každý 20 minút a znova som išiel pred Pána, znova som modlil sa, znova som bojoval. Mert olyan helyzetek voltak, amik nem voltak rózsások. A pretože také situácie boli v mojom živote, ktoré neboli ružové. És kellett küzdeni. Musel som zápasiť. Nem egyszer megtörtént ez. Nieraz sa mi to stalo. Félre kellett tenni az akadályokat. A musel som dať bokom všetky prekážky. A testnek az akadályát. A testi gondolkozásnak az akadályát. Prekážky tela, prekážky telesného myslenia. És be kellett hozni, és meg kellett erősödni Isten igének a dolgaiban. Mert ezt tette Dávid is. A musel som prísť a posilniť sa na duchu. Toto robil aj Dávid. Vannak szellemi akadályok, Sú duchovné prekážky, amik nem testiek, ktoré nie sú telesné, nem logikusak, nie sú logické, nem logikából és a testből fakadnak, nepochádzajú z tela ani z logiky, hanem kimondottan láthatatlan szellemi dolgok, démoni dolgok, amik ott lehetnek, mint akadály. ale vyslovene duchovné veci až démonické veci, ktoré spôsobujú prekážky. Ez történt például Dánielnél, Toto sa odohralo napríklad u Daniela, amikor Dániel imádkozott, keď Daniel sa modlil és jött Gábriel segítségül, a prichádza archániel Gabriel, és Gábriel angyal jött segítségül, szellemi területen volt ez az egész, a Gabriel prichádza a celé sa to odohrávalo v duchovnej sfére, és a perzsa fejedelem feltartóztatta őt, ale knieža perské ho zdržalo és Mihály arkangyal jött, vagy angyal jött segítségre. a potom archániel Michal prišiel na pomoc És egy komoly angyali harc kezdődött meg a légtérben. a v tých duchovných oblastiach jeden obrovský boj sa udial, prebiehal. Hogyha mi Isten nekünk megnyitná a szemünket, a szellemi szemünket, és látnánk, hogy mi minden történik, Keby nám Pán Boh otvoril naše duchovné oči a videli sme, čo všetko sa okolo nás deje, és vannak szellemi akadályok, amik ellen kell szellemben, igazságban, hitben, imádkozás által imádkozni, hogy ezek a szellemi akadályok ledőljenek. a sú duchovné prekážky, proti ktorým sa musíme stavať, modliť sa a boriť ich. Így itt nem csak a bűnről van szó. Tu sa nejedná len o nejaký hriech. Lehetnek örökölt átkok, fékek, dolgok. Môžu byť dedičné hriechy, dedičné kliatby, brzdy. Lehetnek megkötözöttségek. Môže byť poviazania. Nem egy alkalommal tapasztaltam a szolgálatban, Nie jedenkrát som zakúsil, amikor egyszerűen nem mentek tovább a dolgok, akárhogy is imádkoztunk, že keď sa nedívali veci, apostolov sme sa modlili, és kiderült, hogy a háttérben volt egy olyan jóslat, vagy egy olyan okkult kötelék, amit kellett szellemileg oldani. a ukázalo sa, že v pozadí tohto človeka boli nejaké také poviazania duchovné a veštenia, ktoré museli sme lámať. És amikor ezt a szellemi akadályt feloldottuk az Úr Jézus nevébe, illetve az Úr is feloldotta, A keď sme to v mene Pána Ježiša, respektíve Pán Ježiš túto duchovnú prekážku zbúral, nem csak úgy, hogy megvallották bűnnek ezeket a dolgokat, nie len takým spôsobom, že vyznali tieto veci ako hriech, de kimondottam azoknak a szellemi dolgoknak mentünk neki, ale vyslovene tým duchovným mocnostiam, veciam sme sa postavili naproti és Isten ezeket a dolgokból elkezdte az embereket szabadítani, a Pán Boh začal vyslobodzovať týchto ľudí od týchto vecí. Isten kezdte ilyen módon megoldani az embereknek a dolgai. Pán Boh takýmto spôsobom začal riešiť ľuďom tie veci, problémy. Sok bizonságot lehetne erről mondani, Veľmi veľa svedectiev by sme mohli o tom hovoriť, de itt akkor az embereknek a nagyon intim dolgaiba mennénk bele, és azt még nem szeretnénk. ale v tomto prípade by sme sa dotýkali veľmi intimných vecí tých ľudí a to teraz nechcem preto otvárať. Gondold meg te is, hogy nincs-e valamilyen akadály, amit félre kell tenni. Preto zamysli sa aj ty nad sebou, či nie je v tebe nejaká prekážka, ktorú musíš dať bokom. Kezdhetném a legegyszerűbbektől.
mohol by som začať od tých najľahších. Lustaság. Lenivosť. Nem nagyobbak a testi gondolatok, mint a szellemi dolgok. Či nie sú u teba silnejšie tie telesné myšlienky ako tie duchovné veci? Nincs ott tudatlanság az igéből, ami gátolná az embernek a dolgait. Alebo či tam nie je nejaká nevedomosť ohľadom slova Božieho, ktorá ťa tak blokuje. Első legalapvető tudatlanság. A základná, najčastejšia nevedomosť. Isten haragszik? Pán Boh sa hnevá? Erre nem tudjuk a választ, mert ott lehet egy akadály. Ak na toto nevieme odpovedať, tak tam môže byť jedna prekážka. A tudatlanság, vagyis Isten igének a nem ismerése egy hatalmas akadály. Takže nevedomosť alebo nepoznanie Božieho slova môže byť jedna veľká prekážka. Isten meg akar gyógyítani? Či ma Pán Boh chce uzdraviť? Meg akar szabadítani? Chce ma vyslobodiť? Akarja, hogy jó házas életem legyen? Chce, aby som mal dobré manželstvo? Akar megbocsájtani? Chce mi odpustiť? Akar nekem segíteni? Chce mi pomôcť? Vagy ilyen módon büntet engem? Alebo takýmto spôsobom ma Pán Boh trestá? Ha ezekre az alapvető dolgokról nem tudjuk a választ, ak na tieto základné veci nevieme odpoveď, akkor a gonoszság mindig ki akarja használni a tudatlanságot, és ilyen módon tönkrevághatja az embernek azt a területet, amin imádkozik. Tak potom nepriateľ zneužíva túto našu nevedomosť a v tejto oblasti Ezt az akadályt félre kell tenni. musíme dať bokom tieto prekážky. És a szellemi területen lévő akadályokat szellemi területen kell oldani. A prekážky v duchovnej sfére musíme duchovne riešiť. Volt egy család. Bola jedna rodina. Nagyon régóta, egy nagyon komoly hívő odaszánt család. A veľmi taká veriaca, odovzdaná rodina. És már régóta imádkoztak dolgokért. A už dávno sa modlili za veci. És kitapasztalták azt, hogy van ott egy szellemi akadályozó életükben. A všimli si, zistili, že je v ich živote jedna duchovná prekážka. És az nem volt bűn. A nebol to hriech, Mert már mindent megvallottak. lebo už všetko vyznali. Már bőtöltek, már könyörögtek, már imádkoztak. Už pôstili sa, modlili a plakali De nem tudták, hogyan ezt a szellemi akadályt megoldani. a nevedeli, ako odstrániť túto duchovnú prekážku. Elkezdtünk ezért közösen imádkozni. A začali sme sa spolu za to modliť. Az Úr megoldotta ezeket a szellemi akadályokat, Pán Boh vyriešil túto duchovnú prekážku és utána nem sokára rá elindultak azok a folyamatok, amiért évekig imádkoztak. a v krátkom čase na to sa pohli tie veci v ich živote, za ktoré sa roky rokúce modlil. Most én kérdezem, az igében mi van megírva? A ja, sa, Kinek kell ezeket az akadályokat megoldani? a ja sa vás teraz pýtam, čo je napísané v písme? Kto má riešiť tieto duchovné prekážky? Egyértelműen az igében, hogy nekünk kell megoldani ezeket a akadályokat. Je jednoznačné, že my máme riešiť tieto prekážky Isten által. skrze Boha. Szent Szellemnek a segítsége által. Skrze Az Úr által. Az ige által. skrze pomoc Ducha Svätého a skrze Božie slovo. Ha egyszer Isten azt mondja, hogy nekünk kell valamit megcsinálni, Ak Pán Boh raz povie, že my to máme vykonať, akkor ne várjuk el Istentől, hogy ő fogja megcsinálni a dolgokat. tak neočakávajme na Pána Boha, že On to bude robiť. Mondjuk egy egyszerű példát. Poviem jeden jednoduchý. Háziasszony vagy, Si domáca gazdina meg kell főzni vasárnap a egész családnak a ebédet, a máš navariť pre celú rodinu nedeľný obed és neked hited van arra, hogy nem kell megcsinálni, mert Isten meg fog helyetted főzni. ale ty máš vieru na to, že ty to nemusíš urobiť, pretože Pán Boh namiesto teba Lehet egy hatalmas hited, a môžeš mať mocnú vieru és becsöngethet a szomszéd, és adhat neked valami kaját, a môže sa stať, že ti sused zazvoní a prinesie ti nejaké jedlo, de valószínűleg ez nem fog hosszú távon működni. ale zrejme to dlhodobo nebude fungovať, Mert jön a férjed, lebo príde tvoj muž, és megigazít. napraviť, prinesie nápravu
tudni kell, hogy mi a mi feladatunk, Musíme vedieť, že čo je naša úloha. és tudni kell, hogy mi Istennek feladata utána. A musíme vedieť aj to, že čo je Božia úloha. Ezt kutatjuk a Bibliába, A skúmame Bibliu, és azért, amikor az ige írja, hogy nekünk ezt meg kell csinálni, akkor azt Isten segítségével meg fogjuk csinálni. a preto keď na niečo hovorí Božie slovo, že to máme vykonať, tak s Božou pomocou to vykonáme. És amikor leírja az ige, hogy bizonyos dolgokat Isten fog megcselekedni, akkor nekünk hinni kell abba, hogy Isten megcselekszi azokat a dolgokat a szellemi szférában. A keď píše Božie slovo o tom, že to a to má vykonať Pán Boh, tak veríme a očakávame na Pána, že on to vykoná. Visszatérek az eredeti gondolatra. Ale vrátime sa k prvotnej myšlienke. Békeidőben, V čase pokoja, amikor nem fáj semmit, keď ťa nič neboli, nem kell orvosok után futkosnod, nemusíš behať po lebe. békesség van a családban. Je pokoj v tvojej rodine. Kezd el tanulmányozni, hogy mit kell csinálni, mi a mi feladatunk. A začni skúmať, že čo je naša úloha. Kezd el gyakorolni. Začni to praktizovať. És a harcban már könnyebb lesz. A potom na boisku už bude ľahšie. Jó. Itt van egy nagyon szép tanácsunk, hogy nézvén a hitnek fejedelmére és bevégzőjére ez Úr Jézusra. Hľadiec. V celom verši čítame: hľadíme na Ježiša, pôvodcu a dokonávateľa viery. Megint egy gyakorlatilag nézvén az Úr Jézusra. A zase také praktické slovo, hľadiac na Pána Ježiša. Mire szoktunk nézni, amikor nehézségek vannak? Na čo sme zvykli hľadiť, keď mám ťažkosti? Testvérne azt mondja, problémákra. Sestra hovorí, že to je na problém. Gyakorlatban. Zlá skúsenosť. Nem. Abszolút nem. Ige föl lett olvasva, hogy nem a problémákra nézünk, Ale teraz sme čítali práve, sestra, že nie na problémy máme hľadiť, hanem az Úr Jézusra. ale na Pána Ježiša. Ha a problémákra fogunk nézni, akkor süllyedünk, és a problémák el akarják lopni a hitet. Ak budeme hľadiť na problémy, tak sa budeme prehlbovať, prepadávať a problémy nám zoberú vieru. A zsidók, ahogy mentek a pusztában, A Židia, keď išli na púšti, a bűn miatt jöttek a mérges kígyók. a pre hriech prišli tie jedovaté hady. Isten így megoldhatta volna az egész gyógyulást, szabadulást, megoldást. A Pán Boh by lusknutím prstu mohol vyriešiť uzdravenie, oslobodiť. Nem így oldotta meg a dolgokat, Ale nie takto to. hanem azt mondta, Ale povedal, tehetsz valamit azért, niečo môžeš urobiť, hogy bejöjjön a gyógyulás és a szabadulás. aby prišlo do tvojho života oslobodenie, uzdravenie. Felállítottak egy rézkígyót, A postavili tam jedného medeného hada. és azt mondta az Isten, hogy mindenki, aki rá fog nézni, az meg fog gyógyulni. A Pán Boh povedal, každý, kto pozrie na toho medeného hada, bude uzdravený. Mert a rézkígyó volt a szimbolika az Úr Jézusnak, Pretože ten medený had predstavoval a symbolizoval Pána Ježiša. és mindenki, aki ránézett, A každý, kto na neho pozrel, tudta, vedel, hogy az átkok ott vannak feltéve a fára. A betegségek ott vannak feltéve a fára. Ott van a gyógyulás a fán. že vedel, že tie kliatby a tie poviazania sú tam na tom dreve a tam je zároveň aj pre nich to uzdravenie. És állandóan arra kellett nézni. A neustále na to museli hľadiť. De biztos voltak emberek, akik ezt nem tették meg. Ale iste boli ľudia, ktorí to nerobili. És azt mondták, Isten megengedte. A povedali si, Pán Boh nám to dovolil. Isten így akarta. Pán Boh to takto dovolil, Nem igaz. takto to chcel, ale to nie je pravda. Adott az igében megoldást. Ale Pán Boh práve Kellett nézni az Úr Jézusra. dáva riešenie, Pán Boh, vo svojom slove a treba hľadiť na Pána Ježiša. Még egyszer megkérdezem, mire nézünk, amikor nyomások vannak? Ešte raz sa opýtam, na čo hľadíme, keď sú tlaky? Oda kell figyelni a tekintetet. Tam musíme A belső szemeinkkel našimi vnútornými očami hľadiť. kell az Úr Jézusra nézni. Musíme hľadiť na Pána Ježiša. De nem olyan módon, hogy most én elképzelek egy keresztet, és most fogom nézni a keresztet. Nem így.
Ale nie tak, že ja si teraz predstavím nejaký kríž a na to sa pozerám. Vagy bemegyek egy templomba, és egy feszületet fogok nézni nagyon sokáig. Alebo vojdem do nejakého kostola a budem hľadiť na toho ukrižovaného. Jó, ez mondjuk kevésbé igaz, de azért van ilyen is. A možno, že to je menšia pravda, ale Lehet, hogy mosolyunk ezen. usmievame sa ponad tým, ale deje sa to. Akkor menjünk még gyakorlatilasabb dologra. Tak poďme do ešte praktickejšej veci. Szoktad nézni, vizsgálni azokat a testrészeket, amiért már volt imádkozva, hogy fáj-e, vagy még ott van az a dolog? Zvykol si kontrolovať tie veci, tie časti tvojho tela, za ktoré už bolo modlené sa, že či ťa ešte bolia. Hányszor naponta? Koľkokrát denne? Hányszor naponta szoktad nézni az internetet, vagy mi várható ezután? A koľkokrát denne si zvykol pozerať na internet? Hányszor szoktad, Čo ešte ťa môže za týmto očakávať? hányszor szoktad magad elé vetíteni, hogy most már megint nem akarok adni tippeket, mi lesz ezután? Koľkokrát si zvykol si sám sebe premietať, že čo bude potom to ešte všetko? Vagy nézel az Úr Jézusra, Alebo hľadíš na Pána Ježiša, vagy ott lesz a szemed előtt az ige, alebo bude pred tvojimi očami slovo és tudod és látod, a vidíš a hľadíš és meggyőzöd magad, saját magad úgy, mint Dávid, a presvedčíš samého seba, tak ako Dávid. nem rajtam van, hanem Istenem. Nie je to na mne, ale na Bohu. Isten most oldja a dolgokat. Pán Boh teraz koná veci. Ez egy munka. Toto je jedna práca. Ez egy erőfeszítés. Je to Napi harc. namáhavý boj dennodenný. De így jön a győzelem. Ale takto prichádza. Kérdezem, Víťazstvo. nem ezt írja az ige? Pýtam sa, nie toto hovorí písmo? Akkor miért nem gyakoroljuk? Tak prečo to nepraktizujeme? Nem akkor kell gyakorolni, amikor benne vagyunk már a pálcba. Akkor már nagyon késő. Nie vtedy to máme praktizovať, keď už koríme tej skúške, Előtte. ale predtým. Több embernek megmagyaráztam, Viacej ľuďom som to už vysvetlil. hogy mielőtt jönne a kísértés, Predtým, než prichádza pokušenie, mielőtt jönne a fájdalom, predtým, než príde mielőtt jönnek a nehéz napok, bolesť alebo ťažké dni, már előtte elkezd el imádkozni, helyes módon, už predtým sa začneš modliť správnym spôsobom. meg fogod látni, Uvidíš, nem lesz olyan nagy támadás. nebude Nem lesz olyan nehéz. taký ťažký ten útok. Itt van a feleségem, nem kérdeztem meg tőle. Tu je moja manželka, nepýtal som sa jej to. Nekünk volt egy személyes problémák. Mali sme jeden osobný problém. Elmondhatom, Monika? Môžeš povedať? Môžem to povedať, Monika? Régebben, amikor mi jártunk az apóshoz és az anyóshoz, Dávnejšie, keď sme chodili k svokre a svokrovi, én úgy jöttem el onnan, ja som tak prišiel odtiaľ, hogy nem szépen. že nevyzeral som dobre. Azok a gondolatok, amik onnan jöttek, vagyis hogy a fejembe, Tie myšlienky, ktoré som mal vo svojej hlave, hát azokat én megmondtam. tak som ich povedal, vyklopil. Az valami borzasztó volt. To bolo niečo katastrofálne. És hát volt összetűzés is ez miatt. A mali sme aj hádky kvôli tomu. Na most azért nem olyan, hogy poharak repkedtek volna, A nebolo to až také, že by lietali és nem is poháre, hogy a hangunkat felemeltük volna. alebo že by sme dvíhali svoj hlas. Ugyanazt nem kell megcsinálni, mert az amúgy is természetes nálunk. Hogyan? Jaj. Jadra. Nemusíme robiť, lebo je to aj tak prirodzené. És hát mert ilyen temperament van otthon. És amikor jöttek hozzánk régebben a vendégek, más nemzetiségből, akkor előre figyelmeztettünk, hogy ha ilyen temperamentummal találkoznak, akkor az nem azért van, hogy vitatkoznánk, hanem kicsit hangosabban beszélünk. A keď prišli k nám aj nejaká návšteva inej národnosti, tak sme ich dopredu upozorňovali, že ak by niečo takéto počuli, tak to není preto, že sa hádame, ale máme taký temperament. Így teltek az évek. A takto naše roky plynuli. És Isten semmit nem cselekedett ez ügyben. A Pán Boh nič nekonal v tejto oblasti. És én annyira próbáltam már imádkozni, amikor mentünk haza autóval, és beállt a csöng, és
A ja som sa tak veľmi snažil modliť, keď sme išli už s autom a nastalo ticho. De amikor rájöttem arra, hiszem, hogy Isten kijelentése által, hogy mielőtt megmentünk volna az anyóshoz és az aposhoz, és előtte elkezdtem imádkozni, na nem azért, hogy ők megváltozzanak, hanem hogy én változzam meg. Ale keď som pochopil to, že ešte predtým, než ideme k svokrovcom, ja sa mám modliť a nie za to, aby oni sa zmenili, ale za to, aby ja som sa zmenil, És Isten megváltoztatott engem. tak ma Pán Boh zmenil. Nem a szituációt változtatta meg. Nie situáciu, Nem a feleségemet változtatta meg. nie môj manžel, Nem az aposomat, se az anyósomat, ani svokru, ani svokra nezmenil, hanem be tudtam fogni a számat. ale vedel som si držať svoje ústa. Az már egy hatalmas nagy változás volt. To už bola taká obrovská premena, zmena. Azóta már sok minden megváltozott. Odtedy, ďaká Bohu, už De miért mondom sa ezt? zmenilo. Ale prečo o tomto hovorí? Ezután Po tomto ezt a kis tanítást az Úr Jézusnak a toto vyučovanie Pána Ježiša mindenre elkezdtem alkalmazni. začal som praktizovať na všetko. Mielőtt beléptem egy irodába, Predtým, než som vstúpil do nejakej kancelárie, és tudod, hogy nálunk a közalkalmazások az irodákban kimondottan jó lelkületet ároztak, je verejne známe, že tie naše kancelárie u nás tak dobrú atmosféru vyžarujú. és hogyha én abba belementem, akkor rám is rám ragadt. A potom, keď som vošiel do tej atmosféry, tak aj na mňa sa to tak prelialo. De mielőtt ezt a kis apró tanítást elkezdtem a magam életével alkalmazni, már az Úr Jézussal léptem bele ezekre a helyekre, Ale predtým, než by som začal praktizovať toto vyučovanie Pána Ježiša a takto som vstupoval na tieto miesta lásd, észrevettem, a uvidel som, hogy az irodai alkalmazottak tudnak mosolyogni. že tí pracovníci v tých kanceláriách vedia sa aj usmievať. De ehhez az Úr Jézus kellett. Ale k tomuto som potreboval Pána Ježiša. Minden területen, V každej oblasti. amit imádkozás által megengedett, hogy az Úr jöjjön vele, Keď ty dovolíš skrze modlitbu to, aby Pán Ježiš išiel s tebou, változás fog jönni. prídu zmeny. Feltétel, Podmienka je kitartás. vytrvalosť. Feltétel, félretenni az akadályokat, szellemi, fizikai, testi akadályokat. A podmienka je dať bokom tie prekážky duchovné, telesné. Feltétel, az Úr Jézusra nézni. Podmienka je hľadieť na Pána Ježiša. Ezeket közösen tanulmányozzuk. Toto spoločne skúmať. Ez mind azok számára van, A je to pre každého toho, akik úgy érzik, hogy szeretnének valamit az Úr Jézussal együtt tenni, ktorí hogy cítia, elban menjen a dolguk Isten szerint. vnímajú to, že chcú niečo s Pánom Ježišom konať a chcú, aby sa im lepšie darili veci. Így módon Takýmto spôsobom. ezeket a lelki szabályokat, a szellemi szabályokat megtartjuk. Keď zachováme tieto duchovné princípy Isten segítségével s Božou pomocou, áttörsz, prelomíš to győzedelmes leszel. a zožneš El fogsz virágozni, rozkvitneš. Isten ezáltal behoz változásokat Pán Boh skrze toto prinesie zmenu minden területen. v každej oblasti. Álljunk fel, Postavme sa, fogunk imádkozni. budeme sa modliť. Az imádkozás után lesz lehetőség röviden imádkozni bárkinek, aki szeretné. A po modlitbe každý z vás bude mať príležitosť sa modliť. Fogok most imádkozni. Budem sa teraz modliť. Kérlek, prosím, aki szeretné vonatkoztatni a maga ügyében, Ten, kto by chcel aj na svoj prípad, na svoju situáciu toto zobrať, ezt az imát meg tudja ragadni, illetve ezen imádkozáson keresztül meg tudja ragadni Isten kegyelmét vagy áttörését. a aplikovať do svojho života túto modlitbu je možné a prijať ten prielom od Pána. Ha közömbösen fogsz hozzáállni, Ale keď ty len tak bežne jednoducho sa k tomu postavíš, akkor is történhetnek dolgok, aj tak sa môžu stať nejaké veci, de ha fogadod, ale ak ty príjmaš, beengeded Istennek a dolgát, pustíš Istennek
Božie veci. Istennek az áttörését abba a dologba, amire te fogsz gondolni, amikor imádkozni fogok, Ten Boží prielom za to, za čo sa teraz budeme modliť, akkor Isten félre tudja tenni azokat az akadályokat, tak Pán Boh potom vie dať bokom tie prekážky, amik véget még a te dolgait nem indultak el. pre ktoré sa tvoje veci ešte nepohli. Hajtsuk meg fejünket, Skloňme svoje hlavy. drága mennyatjánk, Drahý nebeský Otče, az Úr Jézus nevében. skrze meno Pána Ježiša Krista. Elét hozzuk most azokat a dolgokat, A prinášame teraz tebe tie veci, amiért már úgy régóta imádkozunk. za ktoré sa už dávno modlíme. És lehet, hogy elfáradtunk, A možno sme sa už unavili. vagy már mindent kipróbáltunk. Ale sme už vyskúšali všetko modliť. De itt van Istennek igéje, Ale tu je Božie slovo, ami felhív minket arra, ktoré nás vyzýva na to, hogy azokat az akadályokat, že tie prekážky, a megterhelő szellemi, fizikai akadályokat, tie prekážky, ktoré nás zaťažujú, amire gátolhatják, ktoré nás brzdia hogy jöjjön Isten kegyelme és áttörése, tomu, aby prišiel Boží prielom a Božia milosť. eléd visszük most, My to k tebe prinášame teraz minden ügyben. v každej oblasti. Ottal szükséges változás, Tam, kde je potrebná teraz ottal zmena, szükséges megbocsájtás, kde je potrebné odpustenie, ottal szükséges szabadulás tam, kde je potrebné és vyslobodenie a gyógyulás uzdravenie minden területen. v každej oblasti. Ezek az akadályok Tieto veci teraz, az Isten segítségére tieto prekážky mene s Božou pomocou legyenek elgördítve, nech sú odbúlané, legyenek levetkőzve, nech sú vyzlené, legyenek megszüntetve, nech sú zneškodnené Isten hatalma és ereje által az Úr Jézus nevében. skrze moc Božiu a skrze meno Pána Ježiša Krista. Minden akadály, Každá prekážka, szellemi jellegű, nech je to duchovného, akár örökölt jellen, bűn és átak, hoď aj dedičný hriech, kliatba a mindaz, ami eddig akadályozta, všetko to, čo ťa doteraz blokovalo, hogy nem cselekedett Isten, a blokovalo to, že Boh nekonal, a názareti Jézus nevében. mene Nazareckého Pána Ježiša. Törjön meg Nech je to zlomené a te szívedben, v tvojom srdci, a v gondolatodban, tvojich a myšlienkach, v egészségedben, tvojom zdraví, családod fele, nad tvojou rodinou, a názareti Úr Jézus nevében. mene Nazareckého Pána Ježiša, Szentszelnek a ereje által, z moci Ducha Svätého. amit a gonoszság odahozott, To, čo nepriateľ tam priniesol fogva tartott, a držal ťa v zajatí, Isten hatalma, tak Božia moc ereje a sila eltávolítja most a odstraňuje tie a veci. názareti Jézus nevében. Mene Nazareckého Pána Ježiša. Minden hazugságot, Každé klamstvo, minden átkot, každú kliatbu, minden féket, každú brzdu, minden hamisság, každú falošnosť, minden démoni befolyást, každý demonický, minden, amivel átkoztak, všetko to, čo im ťa fékettek, čo ťa brzdili, a názareti Jézus nevében. mene Nazareckého A Pána. Szentselnek a ereje Moc Ducha Svätého eltávolítja most. odstraňuje to teraz. Köszönjük, Úr Jézus, Ďakujeme ti, Pane Ježišu, hogy eltávolítottad, že si to felszabadítottad, že si to vyslobodil. és bejött a te kegyelmed, Prišlo to a my és megmozdultak a a dolgok. pohľad sa veci. Köszönjük, Úr Jézus, Ďakujeme ti, hogy Pane. ezt most teszed Ďakujeme ti, že teraz to mindazok számára, pre všetkých tých, akik tudnak hinni ktorí vedia veriť benned, teba, neked. tebe. Köszönjük, Úr Jézus. Ďakujeme ti, Pane. Segíts nekünk, Mennyeltyánk, A pomôž nám, nebeský Otče, hogy mindazt, ami a igében megtalálható, že všetko to, čo je v Božom slove, és nekünk kell megcselekedni. môžeme nájsť a my to máme vykonať. Segíts, hogy azt meg is tudjuk a te erőddel cselekedni, Tam pomôž, aby sme to aj vedeli v tvojej moci vykonať a te dicsőséged. na tvoju slávu. Köszönjük, Úr Jézus. Ďakujeme ti, A Pane. názareti Jézus nevében Mene Nazareckého Pána Ježiša Krista. Amen. megkérdezel. Opýtal sa vás. Elfogadtad Istennek a kegyelmét? Prijal si Božiu milosť? Prijala si? Az Úrnak válaszolj. Bohu odpovedaj. Elhitted, hogy Isten elkezdett cselekedni? Uverila si, že Boh začal konať? Kitartasz Isten kegyelmébe és hitben? Či vytrváš v Božej milosti a viere? Megetartod Istennek igéjét? Či zachováš Božie slovo? Cselekedni fogod az igét? Budeš konať to Božie slovo?
Isten segítsen meg téged. Nech ti Boh v tom pomáha. Az Úr kegyelme által. Skrze jeho milosť. Az Úr Jézus nevében. Ámen. Mene Pána Ježiša. Fogadjuk Istennek áldását. Príjmeme Božie požehnanie. Úr Jézus, mi köszönjük a te igédet. Pane Ježišu, my ti ďakujeme za tvoje slovo. Azt az élő igét, To živé slovo, amit kiküldtél, ktoré si nám poslal, és hatoljon be minden teletre a te életedben. a nech zasahuje do každej oblasti tvojho Szentelni akar ereje által, skrze moc Ducha Svätého kegyelem által és hitáltal. a skrze milosť a skrze vieru. Hozzon győzelmet, A prinesie víťazstvo áttörést, a prinesie príl, szabadulást és gyógyulást, vyslobodenie a uzdravenie, helyreállást, nápravu megoldást a riešenie az Isten dicsőségére. na Božiu slávu. Amen. Amen.